Üdvözlő módon mindenkinek! Eljutott hozzám is a lézergravírozás témája, és mivel hogy én egy kezdő vagyok, éppen ezért elhívtam magamhoz Dr. Freeman-t, alias Microbit. Sziasztok. Segítsen nekem összerakni ezt a készüléket, ugyanis megláttam a dobozban, hogy mennyi minden van, és így eltolunk valamit, és akkor nem sikerül itt a dolog. De hát a 3D nyomtatásba is belejöttem, hát ebbe is bele lehet jönni, csak hát egy kis indítási segítség kell. Nagyon remélem egyébként, hogy nektek is segítség lesz ez, és ti is belemertek majd vágni ebbe a dologba alapvetően. Hát én most így megpróbálom, azt majd meglátjuk, hogy mi lesz a végeredmény. De most elkezdjük szépen összerakni, gyönyörűségesen, és csináljuk a teszteket. Tartsatok velünk! Na csomagoljuk ki, akkor lássuk, hogy mit kaptunk. Egy fólia, ennek keressünk helyet, mert nagyon sok lesz belőle. Dobáljuk ide oldalra. Egy utility, USB kábel, nem tudom mi az, Hát talpa lehet. csavarok, ez a szintező lapocska, ez kell majd mindig, én elveszítettem az enyémet. Jó, ez nagyon szét van szedve te. Á, félig össze van szerelve egyébként, kapunk egy ilyen ügyes kis szemüveget. Tudjátok, safety first, ez nagyon-nagyon fontos. Vannak, ahogy látom, végállás kapcsolók, az hasznos. Vázalkatrész, Tápdugó, táp. Kaptunk hozzá egy minőségi kínai csavarhúzót. Ó, de jó. Az lesz a kedvencem. Már megérte megvenni egyébként azért a csavarhúzóért. Lézermodul, szíjak. Itt vannak a lábak. Egy, kettő. Úgy látom, nincs ki mind a 4 kereke. De ki van, a vezérlő lesz a 4. Ennyit azért már én is tudok. Bicit azért belelestem a használatiba. Ennek van wifi modulja. Hát ez már modern készülék, nagyon. Itt a Ugye, csak ezt még csavar. Hozom egy kicsit, és akkor... Na lássuk. Ja. Még Van egy csomagunk, csak nyugalom. Itt van egy szép, nehéz csomagunk, ebbe valamit belerejtettek, én szerintem már. Ja, ennek van kompresszora is. Van. Levegésztető, stb. Jó, díszhalakat nem küldtek hozzá. Jó, nehéz. Ennek ilyen nehéznek kell lenni, nézzük meg. Hey. Anyag van benne? Ez egy minőségi holmi. Manual of Air Pump. Az nem kell. Na, rakjuk össze, ez a lényeg. Jó, egyenlőre ezt félretesszük. Azt még nem téma, az majd később egy kicsit. Manual utility, az nem kell. Na, milyen nyelven tudunk? Semmilyen vagy semmilyen, még a vizése kell a kompresszor. Van valami portugál, italiano, francia, espanyol, deutsch, ez kompresszor, english. Melyiket beszéljük jobban? Hát, szerintem a kínait. A kínait, a tradicionális. Első lépések. Savarozzuk össze, szedjük ki először a vázelemeket. Ez ilyen kicsi? Hát én kicsivel kezdek az helyzet. Most egyből vettem volna egy 600 000 forintosat. Csillagcsavarhúzó kell. Az ott van. Nem jó? Jó lesz. Hozzak jobb minőségét. Nagyon jó lesz. De van egyébként itt ilyen trusza, hogyha ilyen különleges csavarok, de hát sima csillag, akkor nincsen gond. Egy Winkleid van-e? Hát hogy ne lenne? Hát anélkül én nem is tudok élni. Nézzük meg, hogy egyáltalán derékszögbe van-e, mert a maki az egyáltalán nincs derékszögbe. De jól vágott. Igen, az első nap.
Hozzak gépes Nagyon csavarbehajtót? jó. Nem, ezt érzéssel kell csinálni. Hoztam van hozzá egy Hogy faszak aztán, is azért. aztán a későbbiekben ne legyen gond. De viszont egy minőségibb csavarhúzó jó lenne. Egy minőségibb csavarhúzó rendel. Hát annyira minőségének azért ezt nem nevezném. Azért mégiscsak Microsilver Landben vagyunk. De lehet, hogy jobb egy picivel. Várjál, hogy azt a megfelelő... Jöjj, gyerekek. Tehát, hogy neked ez a pénze is kellene? Azt hiszem. Be van PH is, PZ is, minden van gyakorlatilag. Séle. Ez már jobb, megfogja azt. Azért mondom, hogy van mindenféle. Kellett volna a lábat is hozzá csavarni? Nem, annak ki van hagyva a hely. Azt mondom, hogy mikor áll, akkor húzzuk meg a csavarokat. Utána egy hosszabb. Nem baj, most egyszer rakjuk össze, azért mondtam neked van experience-ed, és akkor nem rontom el garantáltan. És akkor így nem lesz ilyen rossz íz az embernek, hogy Ja. na, nem jól raktam össze, nem is működik, stb. Olyan ez, mint amikor össze kell rakni egy konyhaszekrényt, és akkor ha az ember nem ért hozzá, akkor azt mondja, hogy rossz a termék, és igazából nem a termék rossz, hanem csak nem jól van összerakva. Meg nem jól van beállítva. Hát csak meg kell fűzni. Hát adja magát. Hát de honnan hova? Tökre adja magát egyébként. Igen, mert már tudom. Ezt el se lehet rontani. Itt jók vagyunk, akkor Ott jók vagyunk. hát ez patent. Az patent. Hát ha az patent, akkor ez is majdnem patent. Majdnem patent. Ez is majdnem. Még ez kell. De Erre majdnem. vagyok én még kíváncsi, hogy mennyire patent ez a futás. Tök menci. A fóliát nem kéne leszedni? Ez csavarra van rögzítve. A fólia? Nem, a védő. Ahogy. A fóliát le kell. Na ez már nem új. Hát ez most Kész, már ez már használt. nem ér semmit. Ez használt innentől kezdve. Már Nem ezt is se tudom. tudod adni. Hát ezt nem. Ha nem tetszik, akkor el fogom ajándékozni az egyik barátomnak. Ha nekem nem jön be. Na, szóval ezt ide behúzom. Jó ez. Látod ott a távolságot. Nem változik, szóval Oxi. akkor jó. Nagyon baba. Na kezd összeállni a kis rendszer. Itt a kontaktkulcs. Ha lássuk, megyen. Hutyutyú. Kell izzítani is? Lehet. Na jó, lehet nincs benne üzemanyag. Van ilyen picike... Mi? Ez a bilincs, lószar. Zip tie? Aha. Van. Milyen színűt szeretnél? Feketét. Az a vicces, hogy tényleg van vagy 86 féle színben, de fekete kell neki, érted? Tehát így... Most komoly? De most komoly, hogy van zöld, van kék, van sárga, van mindenféle, de amúgy fekete. Honeycomb Working Table 440x440. Ez egy ilyen mélysejtes rács, ugye, amivel majd meg lehet fogatni a gravírozandó anyagot alapvetően, és alá pedig lent teszünk egy alumínium lapot, ami úgy szintén nagyon jó lesz nekünk. Ezen van egy fólia, ezt levesszük? Persze, természetesen levesszük. Most elindítjuk a vágást, miután felvettük a védőszemüvegeket. Mindenképpen Dr. védőszemüvegbe. Akcióba lendült. Nem tudjuk a kompresszort, hogy milyen teljesítménnyel hajtsuk. Hát én felnyomtam majdnem maxra. Hát nem kell, lesz maxon. 80%-os szabály. 80%-on van, visszatekertem egy két csíkot.
Akkor indítsuk el. Veressed neki. Mit csinálunk most egyébként? Leteszteljük a teljesítményét. Na, mire is jutottunk ezzel a kis vágással? Itt azt látjuk, hogy milyen lézer teljesítménnyel és milyen sebességnél tudjuk átvágni az anyagot. Itt azt kell figyeljük, hogy mennyire tiszta a vágás, mennyire füstös, és innen tudjuk meghatározni, hogy vágja ki az anyagot. Minél szebben. Nagyon jó. Mit csinálunk most? Most gravírozunk egy képet. Be is helyeztünk egy képet a programba. Most ezt leméretezem. Nem kell most nekünk olyan nagy. Ugyebár kaptunk egy beállítási adatot, hogy mi szerint fogjuk ezt csinálni. Húzok egy keretet a kép köré. Utána ezt az anyagból vágjuk is ki. Itten ugyebár lesz egy vonalunk és egy képünk. A vonalt tudjuk, hogy már 3 menetből 250 mm/s sebességgel és 90%-os lézer teljesítménnyel tudjuk átvágni biztosan. És a képünk az a teljesítmény az, ahogy láttam, 55%, és milyen sebességgel csináltuk, 4500-as mm/s-ekkel csináltuk. Leokézzuk, a DPI érték túl magas, itt vissza kell vegyük a felbontást, legyen 600, 600-at tud megcsinálni ez a kis gép, és most jó kell legyen. A gép origón, és indítjuk is a gravírozást. Na, itt a végeredmény. Szerintem egész jó lett ahhoz képest, hogy ez az első beállítás volt. Minimális kis kontraszttal való játék, és még szebb eredményt lehet kapni, de szerintem tökre jó lett. Mit mondsz? Nagyon jó lett az első képhez képest. És hogyha megnézitek, ez a találkozón készült képecske. Gyönyörűen kivehetik egyébként még a kis logók is a pólón. Kegyetlen jó. Ezt nem csak erre lehet használni, hanem tudunk ezzel szakmunkát is végezni. Ezt trafópapírnak hívom én, amúgy a becses megnevezését nem tudom. Remélhetőleg befér alá. Be kell neki férni, hát ez se vastagabb, mint egy faros lemez. 1 mm-es. Azért mondom. Ezt azért belőjük. Mondjuk úgyis be kell állítani a magasságot. Hát a magasság jó lesz. Akkor hibátlan. És akkor ennél is nyomjuk legelőször is egy tesztet. Törlés, most már van automata tesztünk. És akkor ez lesz most a... Ez a vágás teszt, ugyebár most trafónak a csévetestét fogjuk megcsinálni. És ahhoz kell tudnunk adatokat. Aha. Hogy mennyi teljesítménynél és milyen sebességnél tudjuk kivágni ezt az anyagot, ugyebár más, mint az az FDM lap. Nagyon jó. Szépen rajzoljuk fel a skálát. Na, lássuk, hogy akkor kivágja, akkor egy az egybe lekénessen. Le is esett. Ennyi. Teszteljük a vészleállító kapcsolót, mit csinál?
Hát próbálnak. Hát ez meglepő jóra javából megállt. Megállt. De a motorok még mindig tartanak. Na jó, szoftveresen visszaküldjük valahol messzire. Na megvan, ezt kérem szépen. Na vegyük ki a munkadarabot. És most láthatjuk, hogy mit vágott át. Ez egyszer ment át az egészen. És akkor láthatjuk, hogy 400-as sebességgel, 400 mm/s-kel már 80%-kal átvágta, de mi 90-en fogjuk használni, hogy biztosan vágja át minden esetben. 490%-on. Vessük meg a mikroszilver termeket. Ez lesz az én trafóm? Igen. Mikroszilver keresjük meg. Mikroszilver trafó. Sévetest. Itt van a sévetestünk. Ebből az apaírásból úgyse fog sok minden látszani, de... Emlékszel, hogy milyen beállításon volt? 4000-en volt. Hát te jobban tudod. Ott nem tudom mennyi volt, 60%-on az írás. Jó lesz úgyis. Kép, a vonalat. A vonal marad. Itt a tesztünk, akkor azt mondtuk, hogy 400-ra fogjuk állítani a sebességet. 90%-on az jó. Egy fázis lesz, szóval egyszer fog átmenni ezen az egészen. Leapréztuk, visszaküldjük a gépet origóra. Fogjuk rá, hogy origónál. És már vágja is ki a sévetestet, egy hasznos dolgot. Nagyon baba. Én mondtam, hogy szakmunkára is lehet használni egy ilyen gépet. És ez most az lesz. Darab kell, de most csak 2 párat fognak csinálni. Hát az enyém az első. Én elsőbséget élvezek. Na hát itt egy pici kis baki történt idézőjelbe, de amúgy most azért nem kezdjük újra, ugyanis először a neveket kellett volna feliratni, aztán kivágatni. Úgyhogy itt mivel most fordítva történik meg, egy picit lehet, hogy nem lesz a legszebb a végeredmény, de nincs gond, ugyanis gyönyörű szépen kivágta, és ez a fő lényeg. A többi meg nem számít. Dr. Freeman összerakta. Egy kézzel is összerakja, amit más 3 kézzel. Csak sikerült. És precíz. Hihetetlen. Ennyi. Ez a szakmunka. És egy ilyen géppel ezt meg lehet csinálni. Tökéletes. Ezt kapcsoljuk ki. Kapcsoljuk ki a szivattyút is. Elkészült egy ilyen... Mit tudom, de jó csend lett. Azt a betyár. Ez egy repülő. Meglássuk mennyire Hova repül? Hova repül? Lehet, hogy ki az ajtón. Ennyi füst után, azt elhiheted. Szépen kivágta. Miért ez 3D-s lesz most? Hát most 3D-s. Én mondtam, hogy 3D nyomtató ez. Nem. Ez gravírhoz. Na ragd akkor össze. 2D-be. Akkor ragd össze, azt meglátjuk, hogy hány D lesz. 1D vagy 2D. Lássunk egy puskát. Úgy. Az ide jön? Nem, először a propellerre, gondolom. És inkább ez a másik, ami itt meg van maradva, azzal teszed rá. Ezzel rászúrod. Hogy ne essen le. Aha. Tehát forogni nem fog, azt látom. De ez mi? Hát ez megvan. valami... Ez az emberünk. Valahol. Az az ember. Ez az ülés.
Szóval tehát itt a kis repülőmodell, ami nem 3D, csak úgy néz ki. Amúgy menő. Mit akarsz még? Ide fel kell rátenni napelemeket, ide egy motort, és akkor forogjon, mikor odasüt a nap. Pici kis átalakítással, nagyon-nagyon menőre összehozható. Elindítottuk a gyalu programot, egyúttal antikolás is folyik, és akkor itt legyalulja ezt az egész kis kivágott betűhalmazt. Na, elkészült a gyalu programnak a antikolt akármilyen, és ez ilyen 2-in-1 projekt, ugyanis a betűk is használhatók, és maga az egész mindenség. Tök jó. Ez miből van? Balzafa? Nem. Több rétegű valami. Rétegelt lemez? Még? Lehet kirakóst is játszani. És felkerült az írra a pont. Összességében nagyon-nagyon jól működött a gép. Természetesen köszönhető ez Dr. Freemannek, ugyanis ő ért is hozzá, velem ellentétben. Igen. Hát azért vannak nagyon konkrét dolgok. Nézd meg, hogy micsoda professzionális munka van, tehát ez nem semmi. Nézd meg ezt a repülőt, mindjárt elrepül. Hát így kell fogjam, hogy elrepüljön. Hát nagyon-nagyon kemény egyébként. Egész jól lehet vele egyébként képeket is csinálni, tehát nagyon különleges dolgokat is meg lehet vele csinálni, amit egyébként ezen a gép nélkül nem lehetne kivitelezni. Vagy ha tudnád is, mert egyébként lehetne dikicselni egy kicsit, de ilyen profi biztos, hogy nem lesz garantáltan. Modellezőknek nagyon-nagyon ajánlott, és akik egyébként csinálnak még ilyen tevékenységeket, mint tekercselők, stb. Akármik, hát azért te tanulja vagy annak, hogy egy ilyet, mikor ki kell faragni. Igen, mikor 20-at kell ilyenből csinálni, akkor azért hasznos. Akkor onnantól kezdve így összetennéd a kezedet. Így egy ilyen géped lenne, a fél karodod adnád érte. Bizony. Simán minden gond nélkül. Azért mondom úgy, hogy én bátran ajánlom, nagyon-nagyon jól működik, esetleg vehettek nagyobbat is egyébként, de a 10 watt ez egyébként nagyon szép és nagyon jó, de létezik nagyobb is, úgyhogy meg lehet gondolni ám ezt is, azt is, de ez egy ilyen jó kis erős középút alapvetően, hogy ennél vannak sokkal gyengébbek is. Ha tetszett a videó, akkor ne felejts el feliratkozni Dr. Freemanhez, alias Mikrobi, Lájkold. Mikrosilverhez ne felejtsetek el egyébként, én ismerem, jó srác egyébként, és persze ott van Magad Uram, Sándor szerző, és a leírásban ott van mindenki egyébként alapvetően. Következő videóig is, na csá! Sziasztok! Ez nem 3D. Ez 2D. Ez 2D. 2D-re. Hát, hogyha vágunk egy 3D-s objektumok kerekednek. 3D-s, de ő a harmadik D-t nem mozog. Nem mozogja, ez nem kell neki mozogni, de vágja. Vágja a harmadik D-t, igen. Hát akkor mi van, mégiscsak lehet vágni ilyen feliratokat, hogy Microsilver, meg mit tudom. Igen, 3D-s betűket. Szemüveget nem hoztál? De hoztam. Rendes szemüveget. Milyen a rendes szemüveg? Hát olyan olvasó Az szemüveget. még nincs kész. Ja. Én így legyek? Ne, de azért gondoltam rendes szemüvegre, mert egyébként úgy nézzek, mint a Half-Life Dr. Freeman. Látok benne? Nem. Az egy kicsit erős szerintem. Nem, az erős nekem. Ja. Még rosszul lett. Van még, ami egy kicsit jobban ragaszkodik a kelleténél, de ezt az anyagnak az egyenlehetetlenségéből. Nehéz szó. Dr. Freeman, ez mi a rossz seb? Meggyúlt a készülék? Az természetes dolog. Ez természetes neked, hogy ennyire füstöl? Ez vele jár. Ez vele jár. Aha, igen. Ja, hogy ezért járatjuk a klímát egyébként, hogy kieresszük az ablakon. Értem már.